Van itt 1000 hely. Ülhettem a csomagtartóban, nekem mindegy. Ha van ízni. Mi a különbség? Én így nem menő motorommal megyek. Akkor én már megyek. Ki jön velem? Jön valaki velem, vagy nem? Jó, hát mi is oda megyünk, ahol ti. Hagyatoltam azt a motrot. Oh my god, gyorsan. Hello! Megérkeztünk, szálljatok ki. Mindig leparkolok valahogy, hallatok. Értem, még nem jön senki. Meddig TikTok táncolunk? Itt van már valaki. De ez egy más ember. Én jelentkezek, talán hát nem megyek WC-re. Úgy, hogy szaszok neked is, én ide menjek.